Hello mindenki, én Medivok, és megint itt van velem, mondom, megint itt van velem Zsuzsán a Discordról, itt látszódik. Na még jó, most már beleköszönöm. Múltkor tudod, én mondtam neked, hogy köszönj bele, és mondtad, hogy ja, csá. De várjál már, de most hol van a... Csuszi! Aha. Várjál már, Józsi. I'm extra fast. Super Shire. De nem adja ki! Mit nem ad ki? Megint itt van ez a hír, de ezt nem hiszem el. Nem. Madison Greenside. Istenem, ellapod a nevemet? De nekem miért nem engedi? Mi? What? Amúgy tudtad, hogy MySeacamp, ez egy hacker állítólag, a sejhajadban volt benne az előbb. Mivel volt benne? Sejhajamban, és nekem integető legyen. Jaj, ne. Ez egy hacker. Tudom, hogy hacker. Szép, Feljebb kéne vennem az FPS-t, mert 24 FPS-en van. Szóval, ha veszem a videót, akkor még több. Még kevesebb. Én vidízem a Galini. Csodni. Fakt. Nem. Akkor. GL. Kud. Mondom. Luck. Ever. Ennek is piros szeme van ennek a izének. Mi? Minek? De most mennyi van. Nem már kör 1. Na várjál. Most elveszem a jó cuccomat. GR2. Yeah. Tele nem menj innen, te is menj innen. Nincs itt Hilda, ez az. Milyen Hilda? Ez a akinek ilyen rövid, ilyen furi haja van. Tuti, biztos. Lehet. Na, akkor ezt... Nem, nincs ebben semmiben. Vagy mellőzött. Az a király, hogyha mellőzött már, az akkor... 17 FPS. Na, nem Narancsba vok. Narancs. Kettő. Grafika lehúz. GL. És Istenem, nem teszem le azt a pikulát. Na, akkor... Tudja, hogy nem leszek hely. Ezért. Hát, én se. Azért azt megnézem. Józsi bácsi. Józsi bácsi. Ha mindenki belelók a képernyőbe, azt sem tudom, melyik vagyok. Hát ezért kell kimellőzni mindenkit. Ouch! Én kimellőztem mindenkit. Mindenki belelók a háttérbe, menjetek már innen. No. De menj már innen. Jól tartottam a helyezetet. De kösz most! Beleharítottam és elcsesztem. Tom. De ez a gyökér gyerek! Melyik Ja. gyerek? No.
Hadd hozzam már föl emberek. Haha. No! Trícia miatt Ne! vagyok, nem tudom, hanyadik. Itt van nálam Hilda, nyugi. Jól van. Csopi Na, én meg kettőre. Patrícia miatt lettem, nem tudom, hanyadik. Nem már, megint jön egy csaj. Gyerünk. Haha. 12 FPS. Nekem meg FPS. Ó, az egy FPS, azt tudod milyen? Én egyszer voltam egy FPS-sel, úgyhogy a Bandicam-en beállítottam az 1 FPS, és olyan volt, hogy ilyen, én nagyon akadoztam, szóval szinte így, hogy mondjam, és szinte így sétált az emberke. De Hanyadik lettem? 8. Na, én nem tudom, hanyadik lettem. De elég jól felhoztam, én szerintem. ouch! Most terem, most csomó időt kell rávárni. Ja, én meg 5. lettem. Nem baj. Ügyes vagy, Baci. Patrícia miatt lettem, nem tudom, hanyadik. Ó, simán lettem volna 3. Ó, itt egy eskós! Tudom, 1000-es kis van. Valla. Bocsánat. Mit bejelöltem Bariba? Megint egy eskós. Megint kezdi. De próbáld már meg, próbáld meg. Á, De léci. Olyan hát a király. videóba. Igen. Na, kösz! Most legalább nyomhatod 1000-re, nincs otthon nála senki, nem? Hát, de, a ló. Vagy milyen ló a gép? Na, de csinálj már, nem buli. És akkor a lépcsőházban lakó emberkék hülyének néznek. Nem baj. Azért biztos ennyire hangszigetelt. De akkor Jaj, vág ki. de nem tudom kivágni. Az F8-al. Kösz. Nekem ilyen gombom nincs is, hogy F8. Ahol indítod a vidit, Józsi. Nekem nem, én nem úgy indítom a vidit, hanem automatikusan. Ja, neked automatikusan indítja. Aha. Na mindegy. Na, de mondjad már, legfeljebb csak egyszer kérlek szépen. Jó van. De akkor nem nevettes. Jó. De belezavar a fejhallgató. Görünk. Lol. Csinálj. Majd egyszer vidibe ginezünk. Aha. De Jó, most... mennyire idegbeteg leszek. Várjál, szikál. Sorozatonként.